Hát, igen, tessék, ott van a doboznak a gazdája. Na, lehet a gyerekzár most már itt is. Ott van a hely. Mindjárt bemászik a táskámba. De nézed majd most mennyi esze van, hogy oda megy középre. Ott. Hát az még jó lenne. Csak meg ne rágja a táskádat. Pufi! Ő fogjál most már visszafelé. Hát innen már nincs menekvés, mert egyszer felmászottok. De oda már nem tud legfelülre felmenni. De hogy nem. De ott nincs szőnyeg, csak PVC. Ó, ha ki ne találnám. Azt is lelőtt minden a táskát. Olyan majd, mint Indiana Jones felfedezőből. Na még egyet menjél, aztán leveszlek. Lefelé. Hát, hogyha a ketrecről leesik, akkor innen is le tud jönni. De csak gurulva. Na, van baj. Hát jobb lesz, igen, még a felfele mész, mert